Az egész karosszéria, maga a karosszéria mozgott egy centimétert magához képest egy-egy terhelésnél, úgyhogy ezért nem volt rendben az autó. Hogyha merevítők nem lennének benne alul egyébként, meg semmilyen, akkor már háromba szakadt volna a kocsi, ahogy van szerintem. Sziasztok srácok, üdv a következő videóban, amiben folytatjuk az E36 Coupé karosszériára bontását, majd forgatóra fölhelyezésén kilakatolását. Ez nagyon ilyen verses volt, mindegy. Szóval, mint láthatjátok, a motor kikerült a helyéről, igazából ezt nagyon hamar be tudtam eszközölni, mert tök egyszerűen jött minden. Hála Isten, nem volt szívás. Erről az állapotról, ami itt van, mindjárt beszélünk, ez nem olyan szép. Viszont itt a motor kikerült végre a helyéről. Hát ezzel olyan nagy problémák nincsenek, tényleg egész gyorsan ki tudtam menni, szerintem hát egy ilyen 25 perc volt az egész, mármint hogy úgy, hogy amit ugye az előző videó végén lévő állapot, tehát hogy minden csak a 4 bakcsavar volt. Ugye az autón ezen kívül minden le volt bontva már, így volt egy 20-25 perc, már nem fél óra itt a lánckötögetéssel együtt, úgyhogy kb. Fél óra volt kivenni a motort, váltostól szedtem ki, ahogy volt az egészet, úgyhogy lényegében sikerült kiszedni. Most még itt lóg egyébként a zsiráfon, ennek majd kell valami helyet keresni, jó száraz helyen, de szerintem valami sarokból el fogom baszni. Aztán lesz forgató, és felrakjuk motorforgatóra, ugye majd a váltót lebontom róla, és ha föl lesz motorforgatóm, akkor majd lebontjuk a szívósort, és a motort is rendbe tesszük picikét. Ha már kim van, akkor ezt idejegyzésen szól. Szóval ha már kim van, akkor ezt sokkal egyszerűbb itt megcsinálni, és értelmesebb is. Hát a motortér az úgy néz ki, ahogy ha már ki van mivel motor, akkor a kormányhardit is könnyebb lesz kicserélni. Ugye ezt mondtam nektek valamelyik videóban, mindenképpen terveztem, mivel eléggé, hát most nincs terhelésen, de nagyon-nagyon nyegle ez a kormányhardi, tényleg iszonyatosan oda van az élettől, mondjuk a formáján látszik. Úgyhogy mindenképp egyszerűbb lesz így kicserélni, hát felveszem az első bölcsöt és lesz mit eltakarítani, és ez ilyen hülye szigetelőket kell majd lebontani még az autóról, mert undorító, és látjátok, itt vannak problémák, és az a helyzet, hogy ezt úgyhogy benne a motor nagyon nehezen tudnám megcsinálni, most is konkrétan a motor helyen állok, és így fogom tudni ezeket szépen és igényesen, normálisan kijavítani, úgyhogy sajnos ez muszáj volt kivenni a motort. Hát összességében egy 5 óra alatt kijött szerintem, és tényleg akkor lassan dolgoztam, nyilván nem siettem, úgyhogy nem egy nagy dolog, nyilván csúnyán hangzik, meg durva hangzik, hogy úristen motor ki, de nem egy vész, viszont így ki tudom javítani a kocsin a hibákat. Hát itt az ABS kockát is, minden ilyen szart ki kell venni, mivel hát itt mögötte is rozsdás a torony, meg akkor itt mindent ledrótozunk, és akkor meg lesz csinálva. Aksitálcát is kifúrjuk, mivel hátra lesz víve az aksi, ugye? Egyértelműen, ha már itt vagyunk, akkor ezt is leszedem szépen, és minden olyat, ami a régi művoltjavon maradt az autónak, és már nem fog kelleni, azokat szépen likvidáljuk innen. Úgyhogy van munka a motortérbe, vannak rozsdafoltok, de egy 1000-szer egyszerű lesz kijavítani, és sokkal szebb is lesz a végeredmény, hogy szépen ki van bontva a motor a helyéről, és lehet folytatni a sztorit. Most annyi fog történni egyébként, hogy a motort azt letárolom valahova szépen, hogy ne lógjon itt, aztán föltakarítok megint, elpakolom a szerszámokat, és újult erővel, tiszta rendes műhellyel, vagyis garázsal fogom elkezdeni a motortérnek a kipucolását, bontását. Előtte ugye lebontom a kormányművet, a bölcsőt, az első futóművet még, ami benn van, ugye itt már nincs benn, itt még benn van alatta, vagyis ott van, csak lóg. Ezeket fogom elkezdeni lebontani most, és akkor lesz egy szép tiszta motorterünk, úgyhogy ez a következő fázis. Innentől kezdve nagy bontás már nincsen, mert a hátsó futómű kint, a motor kint, a belseje kint van a kocsinak, az ajtók egyébként, ja hát igen, tényleg ezt nem is vettétek észre, még az ajtók és meg a géptető, sárvédő, motor, minden itt az ajtók, minden lekerült az autóról. Szedem szét tovább a cuccokat, takarítok, bontom még, amit lehet elbontom itt a kocsin, aztán utána folytatjuk majd a következő jelenetet nektek valami érdekességgel.
lesz, amikor egy picit lefagy a sztori különböző tényezők miatt. Most is ez történt, ugye hétvége van most, és olyan tényezők történtek, hogy elfogyott a CO-gázom, és nem tudtam menni vaskerbe is, mert lekéstem a tímár nyitvatartását, ami arra, amiből az következik, hogy jelenleg nem tudom folytatni a karosszéria forgató építését az autóhoz, de van feladat, csomó foltot, meg ilyen hibákat ki tudok javítani, elkezdeni az autóhoz. Mutatom, mi a módszer, hogyha nincs CO-gázotok, de mégis szeretnének haladni, akkor hogy kell. Lehet úgy is, mint a forgatónál, hogy megpötyölitek gáz nélkül, ez most úgy történt egyébként, és hogyha majd lesz gázom, akkor szépen körülvarrom, mert így is tartja egyébként, de nem ez a lényeg, hanem hogyha lakatolni szeretnétek, akkor jövök ide be, várjatok. Legyártasz minden javítóelemet, és az összes javítóelemet fölilleszted mágnesek segítségével, vagy ahogy esik, és nyilván ilyenkor nem kell eltúlozni, tehát látjátok még itt is, ide is való hézag, meg még egyáltalán nem tökéletes ez a része egyébként. Fú, hogy befejredett, na látjátok, múltkor is ezt mondtam, bekentem, itt rozsda volt egyébként. Minden nem ez a lényeg, szóval itt is van még hézek, el kell helyezni, ezt is ki kell vágni, mert itt jönnek be a fékcsövek egyébként, meg egy-két kábel, ugye, ami itt megy be, illetve a fékcsövek is itt jönnek be, ami itt jön át a tűzfonal, és megy bele az ABS kockába, ugye a jobb első keréktől. Szóval le lehet gyártani. Ez itt, ez a rész, ez az anyag, ez a gyári doblemez, és ez itt, meg az ott, az nem. Mivel itt ki volt rohadva teljesen, és ezt így meg lehet csinálni. Hát így néz ki egy javítóelem, ez még le sincs kezelve, semmi, csak le van gyártva, ugye ott ki lett vágva a rozsdás rész, és igazából ez így passzol be a helyére. Tadám. És akkor ez csodálatosan itt van, mágnesekkel oda lehet fogatni, és akkor majd, hogyha tudsz vásárolni, vagy esetleg valamilyen úton, módon hétköznap lesz, és lesz CO-gázod, akkor megveszed a CO-gázt, és akkor be tudod fejezni, és le tudod varni. Ugyanis leegeszteni már nem olyan nagy mutatvány, hogyha csak így össze van állítva. Nyilván egy órát el lehet szöszölni ezzel is, de legalább jobb, hogy csak egy órád marad itt, mint hogy 3 maradna, hogy le kell gyártani mindent szépen, gondosan mindenre figyelni. Az élekre, hogy hol fog levarni, hogy fogod, hogy merev legyen, tartson, blablabla, tököm tudja. Úgyhogy ilyen a történet, így lehet haladni. Elkezdtem ugye megpucolni az autónak az elejét, itt látható egy régi lakatolás, ez nem az én művem, ezt valaki más csinálta, és undorítóan is néz ki, viszont tart, és vastag anyaggal dolgozott, és szépen megvart mindenhol mindent, vagy nem szépen, de úgy statikailag normálisan, úgyhogy ezt lehet, hogy visszaköszönöm, és meglátom még, de ez lehet, hogy itt fog maradni, nem tudom, még eldöntöm, hogy mennyire fog el a projekt, és mennyire szeretném tökéletesre, mondjuk ez pont egy látszó rész. Hát lehet kijavítom egyébként, igen, mert látszik, és nagyon szépre le akarom fújni a motorteret. Ugye, itt a karosszéria forgató el van kezdve, a kocsi elejére összerakva, be van központosítva, tökéletesen minden. Hát így lesz. Ugye itt minden körbe lesz szavarva majd, ezt ne nézzétek szépen. 4 csavar, ugye ez a gyári nyúlvány, egyébként itt van a baba az első lökhárítónak a merevítőjére, ide kapott egy jó vastag lemezt, és úgy föl lesz rá varva, és egy csavarral oldható lesz. Itt is előre van hozva, ugye itt nem lenne rá szükség, de előre hoztam, ide fér a krova, vagy egy racsni, és úgyis ott is szépen meg tudom oldani azt, hogy oldható. Hát ugye előnyös, hogy nem marad fönn az autóm, ugye a történet. De egyébként volt egy tervem egyébként, papíron megterveztem egy karosszéria forgatót, nem az lesz, amit először megterveztem, hanem egy sokkal anyagtakarékosabb, de ugyanolyan stabil forgató állványok lesznek. Ugye hát ez az állvány az annyi, hogy 2 ugyanolyat kell legyártani, 2 tengelyrésszel, és akkor arra a tengelyrészre kapcsolódva rakod föl a kocsit, és ennyi igazából. És ezt meg lehet ugye spékelni különböző dolgokkal, én is meg fogom spékelni azzal, hogy lesz kereke, hogy lehessen tolni. Ugye, és mivel lesz kereke neki, az első meg hátsó állványt össze kell kötni egy ilyen zártszelvénnyel, ugye ez egy 5 méteres zártszelvény, ott van elől a vége, egy ilyennel össze kell kötni, és akkor nem fog szétcsuklani, egy ilyenek, és akkor gurítható lesz, és ugye bele van kalkulálva az, hogy az autó, ugye itt hátul is van már ez a keret, csak itt nincs kifúrva, meg itt szar volt az átszelvény, úgyhogy el volt hajolva, ezt még be kell hegeszteni, mindegy, ez itt még nagyon-nagyon félkész reg, de itt is a gyári nyúlványhelyekre tudtam föltenni, ugye? Csak ugye meg volt nyomva a kocsi hátulja, és ezt én nem szándékoztam kihúzni, ezért itt ki kellett így hézagolni, hogy szép legyen, de mindegy meg van oldva, úgyhogy hátulja is fölkerült. Ugye ez ki van számítva, meg lehet az adatot találni az interneten, az autó legszélesebb pontja az 1,70 m, ugye? És, vagyis pontosabban 1,710 m. És ugye ezt lefelezve az olyan 800 környéke, tehát az autó középpontját, ami ez lesz, ugye most az oldalra állított állapotról beszélünk, az autó középpontját, ami itt lesz, elő jobban látszik, mert már ki van furva,
az ugye 80 centire kell legyen a földtől legalább, hogy a kocsi elférjen, de ugye ehhez hozzá kell adni egy picit, hogy legyen alatta egy valamennyi hely, hogy át tud forgatni, ugye? Tehát durván 1 méterre kell föltenni a kocsinak a középpontját, és akkor bármi irányba el tudod forgatni. Ugye nekem szerencsém, mert itt elfér a tetőtől is, de hogyha 1 méteren van az a középpont, akkor tökéletesen el fog férni az autó szélességbe. És ugye nekem az állványt azt 1 méteresre akartam megcsinálni, de mivel lesz egy kereke, ami hát ilyen nagy, ugye tudjátok, a 100 kg teherbírásos kerék, az olyan 10 centi, ezért elég csak 90 centire fölhozni az állványt, vagyis a tengelyt, ugye? És arra lesz földúva. Mindegy, szóval próbálom megmagyarázni, de majd akkor, hogyha építem, meglátjátok, már meg van tervezve, csak el kell mennem a Timárba egy 5 méteres vasanyagért, ugye, és akkor tökéletesen meg lehet csinálni. Jelenleg így áll az autó, szét van szedve, motor ki van szedve, éppen pucolgatom a karosszériát, próbáljuk takarítgatni, aztán meg felfedezni a rozsdás részeket, mert van egy pár. A következő, szépen lassan elkészült a forgató. Ott tartunk, hogy szépen lassan elkészült a forgató. Nincs a lekezelve, még a hegesztés is olyan leköszörülve se, de egy próbaforgatást akartunk csinálni vele, vagyis akarunk. Tényleg az, hogy most ugye nincs csáposunk nekünk, és próbáljuk fölrakni valahogy az autót a forgatóra, aminek 110 centi a tengely magassága, tehát az autó nyúlvány magasságát kell 110 centire fölemelni, ami, hogyha távolabb mész egy picit, akkor látszani fog, hogy nem olyan egyszerű. Most mindent bevetünk, nem egyszerű a sztori, nem tudjuk még, hogy fogjuk, most valahogy itt fölbakoljuk a taposón, ami maradt a taposóból ott, és akkor viszünk kereket ide alá, és a hátulra megemeljük a zsiráffal, aztán valahogy csak föl tudjuk tenni, nem? Elérkeztünk egy ponthoz, ami hatalmas nagy lépés a projektnek az életében, tényleg talán az egyik legnagyobb lépcsőfok, de mondjuk úgy, hogy inkább talán az egyik legnagyobb lépcsőfok abban is, amit eddig csináltunk valaha itt ebben a garázsban. A mögöttem lévő háttérkép egyébként nem 3D effekt, vagy nem green screen, hanem az autónak az alváza, ami elég érdekes, mivel nem fekszem a földön hason, és nem az aknából videózok, hanem rendesen állok egy helyben. Szóval a történet az, hogy a kocsi fönt van forgatón, sikerült megcsinálni a forgatót, sikerült felrakni a forgatóra és az autót, ami mondjuk nem volt egyszerű, és eléggé megszenvedtünk vele, de a lényeg az, hogy sikerült. És innen nincs más hátra, mint előre, és lehet lakatolni a gépjárművet, és csinálni a munkálatokat, de mutatom. Szóval fölkerült a kocsi, el lett készítve a forgató, nem a világ legszebb története, sem hegesztés, sem szerkezet, sem minden tekintetben, viszont egyedül csináltam, és nagyon pici pénzből lett megvalósítva, ugyanis nem erre akartam sok pénzt költeni, hanem magára az autónak a lakatolására, anyagokra, ilyenekre, úgyhogy elkészült, egy hétig, kb. Egy hétig tartott, mire elkészült ez a forgató, elég sok idő volt, sokat kellett hegeszteni, illetve anyaghiányok miatt ugye elég sokat kellett rohangálni miatta, mert elfogyott természetesen a CO-gáz is, és minden ilyen szükséges tényező, na meg a húzal is. Úgyhogy a lényeg az, hogy működik, össze van rakva, picit hülyén néz ki a szerkezete, de viszont működik és stabil. Nincsen kész, nincsen lefestve, de legalább fönt van az autó rajta, és nem szakadt le az első pillanatban. Nem akartunk sok időt, igazából lehetett volna az gyönyörűre megcsinálni ezt a forgatót, meg picit másképpen, viszont így is egy hétbe telt, hogy megcsináltam teljesen egyedül az egészet, meg kitaláltam mindent, tehát egy hét ráment, és hogyha ez nagyon szép lenne, ráment volna 2 hét is így szerintem nagyjából, és annyit nem ér,
mert így is működik, funkcióját ellátja, és ez alatt idő alatt, amit megspóroltunk, tudunk az autóval foglalkozni. Úgyhogy a gépjármű forgatom van, Kata már itt pucolja le a rozsdás részeket, meg analizálja az autót, ahogy látom. Hát elkezdtem pucolgatni az autót elég sok helyen, ugye elkezdtük kivágni a rozsdás részeket, bár ez már a forgatóra kerülés előtt ki volt vágva, de hát így néz ki a sztori. Egyébként lett neki 10 kereke, tehát ez gurítható is elvileg, bár annyira nem bízok a szerkezetben, hogy ezt gurítgassuk, mert az volt a terv, hogy megfordulunk vele, de nem fogunk, úgyhogy egyelőre így marad az autó, így meg tudom csinálni ezt a jobb oldalát a kocsinak, itt mindent, a küszöböt, mindent, a hátsó ívet, és majd, hogyha ez kész, akkor áttérünk a másik oldalára, átfordítjuk, és akkor úgy lesz megcsinálva a túloldala a kocsinak. Úgyhogy itt áll a történet, hogy a motor kikerült, igazából az első bölcső kikerült, ilyen extra sallangok nem kerültek ki a kocsiból, hátul sincs semmi benne, ugye? Csak a fejtámla, meg ott a kalaptartó rész, meg elől a műszerfa, a kormány, pedálsor, ilyenek benne maradtak egyébként, a nagyobb súlyos részek kerültek ki. Hogy látszik mennyire szita? Látszik a fenye túloldalán. Szóval működik a forgató, rajta van a kocsi, eléggé megszenvedtük a felrakást egyébként, így csápos, meg minden nélkül, zsiráf segítségével tettük föl, jó, nem látszik, mert nagy a fény, motor kiemelő zsiráf segítségével, minden meg kerekek, meg minden volt itt, úgyhogy fölkerült. Szóval lehet elkezdeni ezt a részét felépíteni az autónak újra, amik itt vannak, rengeteg része van, ami nagyon csúnya, hozok lámpát, várjál. Szóval rengeteg része van az autónak, amit újra kell itt építeni, át kell dolgozni, át kell menni rajta. Itt is most elkezdtem szépen jó kis drótkoronggal felszedni a régi alvázvédőt már ahol volt, itt ahol volt javítva már a kocsi, nem volt alvázvédő. Rengeteg helyet le kell pucolni, valahol elég csak rozsdátlanítani, lekezelni, valahol meg anyagot kell cserélni teljesen, valahol már lukas is. Ugye ide van bekötve a banállengő, vagy a banán, mindig ezt mondom, az első lengőkar nagy szilentje, meg ilyenek. Itt van ez a gyári doboz, nem tudom micsoda, itt a küszöb végén, taposó végén, az ott már a taposó. Úgyhogy szépen meg lesz csinálva minden része az autónak, hát igyekszek vele haladni, de egyébként ez nem egy gyors folyamat. Itt is minden ilyen rész, ami látjátok, hogy ponthegesztett, az végig lesz varva. Hát így szokták itt a versenyautóknál, hogy minden ilyen részt, ahol a gyárilag ponthegesz van a kocsi, ezt végig fogok varni. Nyilván nem talibe, hanem hagyok közt a rést azért, de egy ilyen 2 centis varratokat itt fogok tolni mindenhova az élekhez. Oda lentre is, mondjuk ott most csúnya, mert le lett. Na hát a Raw 55 ezt csinálja a rozsdával, látjátok, ki felszedi. Úgyhogy szépen végig lesz volna minden része a kocsinak, aztán be kell foltozni. Ott csak hozzányúltam. Az szép, gyönyörű. Lehet bontogatni. Hát a küszöbbel is vannak problémák, ugye volt már cserélve, természetesen a régi küszöbre volt rátéve, természetesen kirohadt. Ott van a ülésnek a bekötési pontja, nem tudom, látszik-e? Ugye itt volt ez a gyári kupak, vagy hogy hívják ezt? Vízleeresztő, faszom tudja minden, ez be lesz hegesztve. A picik is be lesznek hegesztve, mert úgy gondolom, hogy ezekre nincsen szükség. Úgyhogy minden ilyen itt is lukas. Úgyhogy elég sok helyen, ugye meg itt a hátsó kerékjeretívbe is a torony mellett kijött hátul bement a csavarhúzó, és itt is szép volt. Tehát át kell nézni az autót rendesen, mert olyan helyekkel rohad, amit nem látsz konkrétan. Úgyhogy nagyon át kell vesni a gépjárművet, de haladnak a munkálatok a kocsival, most már fönn van a forgatóm, szerencsére működik, és teljes mértékben jól üzemel a sztori, csak csinálni kell most már, mint az állat, és akkor valami lesz vele. Ahhoz képest, hogy én csináltam, és ez az első ilyen, ahhoz képest csoda, hogy nem szakadt le a kocsi. Második napja van a forgatóm, és még mindig ugyanúgy van. Reméljük, egy hónap után nem lesz banán az autó, hogyha ezt lerakjuk, de majd akkor kikompenzáljuk azzal, hogy a túloldalra is ráfordítjuk, ugye? Hát igen, ez is egy nyúlvány, ugye? De hát ezt már láttuk az előző részekben, de ez a nyúlvány. Igen, csak itt maradt még azon kívül, ami kihullottak. Hát igen, maradt. Látszik, odáig van nyúlvány taposóba. Úgyhogy túloldala, hát egy fokkal talán, nem tudom, melyik a szebb, talán ez a szebb, mert itt van nyúlvány, de itt is van dolog. Nem mindegy, elkezdem ezt itt lebontani szépen, aztán haladunk vele. És reméljük, hogy a szitából hamarosan egy épp autó lesz. Kaparás van. Szereted. Hozod a vödröt egyből? Na,
elkezdtem itt lebontani itt hát ez az első doblemez rész. Várjál, hát lelőtted a poén. Szóval ez itt a nyúlvány, ugye itt a bekötési pont, amit oly sokszor emlegettem már. Itt a nyúlványnak a belseje, és látszik, hogy mi minden van benne, kikaparhatod egészen nyugodtan. Ez volt a nyúlvány belsejében, hát hogy ez honnan van, meg ez minek az anyaga, azt rátok bízom, hogy eldöntsétek. Sok minden volna. Kezdünk egészen rozsdamentesnek kinézni, úgyhogy jelentem mindjárt kész a kocsi. Aha. Ugye? Természetesen. Igen, úgyhogy hát itt a bekötési pont, ami így mozog, nem látszik amúgy, de... De ez akkor is így mozgott, mikor nem vágtál ki mellőle semmit szerintem? Mozog, és ennek nagyon nem kéne mozogni, úgyhogy itt szépen meg kell csinálni, vissza kell tokolni szépen a nyúlványt, hogy föl lett itt bontva minden, ami rozsdás, hát itt van katalába mellett szépen minden a földön. Egy ilyen lemez, amit kivágtam onnan, hát ez szerintem egy ilyen 2 deka biztos van. Tehát ez egy jó drága szalámi adag, hogyha az osomba kikérsz ennyi súlyt, amennyi ez szalámiban, mert ez kb. Hát ez 3 vastag lemez találkozása, nem tudom, látjátok-e? Ez volt ott, ennek az eredménye az is, közte tömítő, meg alvázvédő, meg minden, hogy mindig csak úgy javítottak, hogy műszakira jól legyen a kocsi, hogy mindig a régi rozsdás lemezre ráraktak egy újat. Hát ezt 3-szor tették meg, talán 4 is van a helyenként ez, és úgy került hozzám az autó. Ezen is látszik, hogy itt is csak úgy dupla lemezek vannak, az egyik rozsdás, a másik annyira nem. Gyönyörű munka, úgyhogy teljes mértékben tökéletes, és csorog valamelyik telefon. Elkezdtem szedni róla a rozsdát, és ez így azt mondta, hogy ő így kiesik. Mondom, ki kéne vágni, hogy ezt rendbe tudjuk tenni. Na hát, ez ott volt benn. Nem tudom, mennyire látszik. Így ez néz ki. Jó. Igen, nagyon nehéz. Ezt a sok rozsdát le kell szedni róla, és megnézzük, mennyire épp. De ebbe van becsavarva a 2 első bekötési pont. Gyönyörű. Itt van ugye a testvér oldala is neki. Itt van a kezembe, tessék. Köszönöm. Itt van a kezedbe. Ez nem tudom egyébként mennyire volt ide behegesztve gyárilag, hogy ez így kijött most. Meg nem volt behegesztve. Tök sima, ez egymáson feküdt. Biztos, hogy ez be van pedig hegesztve. Szerintem ragasztó volt, és amúgy nem ragasztottak még ebbe a 95-be szívem, csak hegesztettek autót. Semmi ragasztás nem volt akkoriban még. Hát akkor se volt ez hegesztés. Ma az úgy 2000, nem tudom, 5 óta divat kb. Vagy fogalmas nincs pontosan, de valahogy úgy a ragasztás. Ami egyébként jobb a ragasztás, de ha ez ragasztva volt, az jól néz ki. Na hát akkor ezt kell lekezelni most. Szia, Puci. Némileg vastagabb volt gyárilag, ahogy látszik. Fasza. Look way different on top of mezzanines, you know. I'm glad to be up here. High crime rates in these $1 million houses. Seen a judge make grown men cry like they childish. Only way is up, we just trying to keep a balance. Bad was saving money, so we often borrow dollars. Looking up at school, cause being bad was hella cool. Sunday morning going to church, playing games in the pews. When it's summertime, we had Loma out the pool. Talking to the girls, trying to do it. Úgy áll a történet, leszettem a küszöböt, sikeresen végre, le tudtam vágni. Hát, beraktam egy kis AC/DC-t és egy korong elment így 3 perc alatt, mert ilyen izmosan álltam neki a sztorinak, mindegy. Lejött a küszöb, mert azért kellett leszedni, hogy itt előlesztét most meg tudjam csinálni, hogy tudjam folytatni itt a dolgokat. Ugyanis halad a történet, az autónak itt ez a dobozszerű része, ez ki van javítva, nyúlvány vissza van pótolva, vissza van téve, lekezelve szépen a bekötési pont, és igen, itt van még egy luk, azt ki kell pótolni, és akkor sodás lesz itt most csúnya, de RAW 55 ezt nem ismételten, tudjátok, hogy ezt nagyon szeretem alkalmazni. Úgyhogy így áll a történet, lényegében alakul ez a doboz rész. Igen, ez majd nyilván meg lesz itt fúrva, egy pici luk lesz rajta, ami be lesz gumidugózva, hogyha kész a kocsi és már nem hegesztek, akkor ki lehessen üregvédeni. Nagyon szépen, úgyhogy ez meg lesz csinálva, ugye ezt a doboz részt ott bent, de el van ezzel fölépítve. Hát, hogy van, hogy úgy van, hogy van? Várjál? Azt hiszem, hogy itt kapott, igen, ide új lemezt csináltam neki, vastag anyagból, és ez itt a régi, ugyanis ez a bekötési pontja egy merevítőnek, ami itt meg keresztbe állt, ugye, és ezt úgy voltam, hogy ezt mindenképpen kéne tartani, nem akartam szívni vele, meg nem volt olyan rossz, úgyhogy ezt visszakapta, hát itt csúnya egy picikét, de teljesen minden rozsdamentes, meg nyúlvány, tök mindegy, úgyis le fog érni, tököm tudja, úgyhogy leköszörülgetve annyira még nincsen, de lehet, hogy nem is fogom egyébként, mert teljesen mindegy, hogy néz ki. Alapból az élek, az ívek, a méretek azok faszák, úgyhogy ez a része meg van csinálva, itt a nyúlvány mögött is minden meg van itt csinálva már, úgyhogy a kritikus pont az kész, még ott kell befejeznem majd, de most leszettem a küszöböt, ugye,
hogy tudjam folytatni, mert itt is volt tálkimelkizva. Ez undorító az anyag. Itt az első emelési pont az érintetlen gyárilag ki van rohadva. Hátul már volt mókolva, és kérlek szépen az a poén, hozok fényt. Szóval az a vicces, hogy ez 0.8-as lemezzel volt, nem tudom, látszik-e. Szépen oda van hányva egy lemezke az emelési pontra, 0.8-as lemezből, és az elrohadt részeken ez még kevesebb, úgyhogy ezt így úgy gondolták, hogy az emelési pontnak tökéletes lesz a play. A szar lemezanyag, úgyhogy persze, hogy semmit nem tart, és recseg, ropog az egész. Ide kell gyártani emelési pontot, sajnos. Itt is van ez a gyári ilyen, hát belső merevítőszerű, ezt is megoldották ennyivel. Nem tudom, hogy mi volt a gondolatmenet, meg miért, és nem az van, hogy elrohadt, mert látszik, hogy itt van elvágva szépen, úgyhogy nem tudom, ezt még kellett így megcsinálni, úgy gondolta itt a kontár kolléga, hogy ez így jó lesz. Egyébként ez egy olyan része a belső küszöbnek, ami elhanyagolható, nagyjából akkora, hogyha elvágod, és itt bent lehegezted, ugye, mert ugye ide van bekötve a biztonságöv, ha jól veszem ki itt most a dolgokat, tehát ezt nem kell itt megtartani, csak le lehet kisebbíteni, és akkor nem kell szívni vele, egyébként most hullanak le a darabok. Úgyhogy emelési pontot kell gyártani nyilván, de ezzel baj nincsen. Levágtam a küszöböt, hát nem volt szép egyébként. Ez a küszöb hátulja, tehát teljesen szép vonalban látható, hogy meddig volt rozsdás. A küszöb, itt az emelési pontnak az alja, úgyhogy hát ilyenek, leszettem most ezt, úgyhogy megy a levesbe, a kukába, ezeket meg most szépen elkezdem kipucolni, kijavítgatni, és akkor majd föl fog kerülni a küszöb, hogyha, hát nyilván nem ebbe az állásba, hanem vízszintesre visszarakjuk a forgatót, és úgy lesz föltéve a küszöb, mert ki a sokkal életszerűbb, meg jobban föl lehet helyezni, és akkor tökéletes lesz. Ugye, mivel ez is olyan autó, hogy itt a belső része, a falc része jó, így a küszöböt ezt csak így fogom csinálni, ahogy most le van vágva, vagyis itt fölül fogom az ajtóvonalba, fölül, és itt kijövünk ide lentre külső ívre, mert akkor nem kell annyira fényezni, mert még nem szeretnék egyébként most fényezni, de ez majd úgyis majd elválik, lehet, hogy fogunk, teljesen mindegy. Úgyhogy hát most ez van, srácok, lépünk tovább a következő munkafolyamatra, ami az, hogy elkezdem itt ezt megépíteni, ezt a taposó részt, itt is ezt bepótolom, és akkor ezzel hozzá tudok ide kanyarodni, mert ez ugye hirtelen kanyarodik föl, valahova ide esik, úgyhogy ezt itt be kell pótolni, és akkor hozzá lehet menni ezzel a résszel, be lehet dobozolni itt ezt a taposóvédő, nem tudom milyen lemezszerűséget, és akkor lehet tovább haladni. Hát itt még kell pucolgatni majd, ugye, meg itt be kell pótolni, itt még van a luk, de úgy voltam, hogy valahogy kezdem a legrosszabb, legundorítóbb résszel, amivel a legjobb koncentráció kell. A legnagyobb koncentráció az a nyúlvány, meg a bekötési pont, de hát ez kész, úgyhogy működnek a dolgok, megy tovább a sztori. Glad to be up here. High crime rates in these $1 million houses. Seen a judge make grown men cry like they childish. Only way is up, we just trying to keep a balance. Bad was saving money, so we often borrow dollars. Waking up at school, cause being bad was hella cool. Sunday morning going to church, playing games in the pews. When it's summertime, we at Loma out the pool. Talking to the girl is trying to do what it do. Look, thinking back on my adolescence and count my blessings. What's no love stressing, the family stressing, the money stressing. Na, nem egyszerű építkezni, de sikerül. Picit fekete vagyok, meg koszos egyébként, de hallod a sztori? Annyi a lényeg, hogy kész van nagyjából itt az eleje az autónak. Az a luk még mindig ott van, de ez a doboz ez be van építve. Itt is elkezdtem foltokból összerakni itt a taposó oldal részét, illetve ez is itt kész van. Úgyhogy a következő fázis az az, hogy ráépítem ezt a tartóelemet ide, szépen így lentre, és az egybe fog majd jönni a küszöbbel, és akkor tökéletes lesz, el lehet kezdeni a bakot építeni, meg a taposónak a jobb oldalát, de ez már a következő részben lesz, úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett. Iratkozzatok fel, hogyha érdekel a kocsinak a további sorsa, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!